Sziasztok! Ez első videóm, remélem tudjátok használt venni. Most a Photoscape nevű programon mutatom meg, hogy kell használni. Csak ilyen alapvető dolgokat. Ricsák Erika nézed, akkor bekapod. Na, tessék, itt van, rámegyünk a menü gombra, ami a jobb felső sarokban található. Új fotó. Kiválasztjuk ezt. Egy okét nyomunk, megkeresed a meghajtót. Vagy ahol vannak a képeid, kiválasztod az adott képet. És mondjuk itt lehet ilyen színsémákat venni, de ezeket vissza lehet vonni. Az objektum menüben ilyen látszólagos dolgok vannak, amik jobban látszanak. Mint például most, ahol el lehet helyezni. Akkor ez a fotózképben nem csak szerkesztő van, lehet mozgóképet csinálni. Ehhez persze mozgókép is kell. Mindjárt keresek egyet. Most mozgóképet akkor nem szerkesztünk. Visszamegyünk a fotózképre. Szerkesztő. És akkor itt lehet akármilyen képet szerkeszteni. Szóval köszönöm a megtekintést. Szar videó lett, de ez az első.